állni. Ők jönnek most, az a Komáromi Gergely, akiről mindannyian tudjuk, hogy lejött a kémény tetejéről, a tűzoltó kocsinak a kosara nem ért odáig fel, és amikor végre lejött, akkor rá is jöttek mondjuk a rendőrök. Komáromi Gergely eltöltött 24 órát a hívők pszichiátriáján, és megreformált az egészségügyet. Most üljön, és Barai Klára, a Liget védő. Sziasztok, jó estét mindenkinek! Ha jól tudom, akkor megnézzük egy kis hangulatfokozó videót a vasárnap éjjel történtekről, hogyha a technika is velünk van. Nézzétek a monitort. Engem is kiengedtek! Szuper, nagyon jó. Engem is kiengedtek, akkor megtettem velünk. Szóval elvileg először megnézzük ezt a videót. Nem fogom, hanem viszont már rángatok konkrétan. Vagy jön a területet, uram. Most az erőszak mondani. Vagy jön a területet. Vagy jön a Most mégis hogy nézitek a munkátokat? Nem igaz. Most videózottok én, hogy súlyos törvénysértés támogatom. 60 bennek lehetünk. De miért 50-60 pontos volt? Hülye! Erősek vagytok bandástól, majmok! Bandástól vagytok erősek! Nem csavarom ezt az ügyét. A rendőrség jelenlétének gratulálok! Én még nem láttam ezt a videót, sőt most sem láttam, de hallottam. Még ott voltam. Szóval szavaztok, jó estét mindenkinek, Komáromi Gergő vagyok, regi énekes és különböző társadalmi idejű aktivista. Az utóbbi időben eléggé sok társadalmi ügyben, amiket úgy érzem, hogy fontosak, igyekszem minél aktívabban részt venni, és nagyon büszke vagyok rá, hogy a ligetvédő mozgalomnak, ami független, civilek, spontán önszerveződő mozgalma, az egyik, a sok közül az egyik aktivista tagja vagyok. Március 17-én... Ne legyél zavarba, irigykedtek a helyadra! Ez az ön mindent is. Ne legyél zavarba, irigykedtek a helyadra. Szóval március 17-e óta a Városligetben, a Volt-Kertem területén gyakorlatilag napról napra a testünkkel védjük a fákat a kivágástól. A város több területén, vagy a város más részein is a zöld területeket védjük, a ligetvédő mozgalom kiterjed a Zsarkikertől, a Romlóparton és más helyekre. A leghatározottabb követelésünk az, hogy a Városliget és mindenféle más városi zöld területeknek az amúgy tényleg szükségszerű felújítása teljes, széleskörű társadalmi és szakmai konszenzuson alapuljon. Ne a fejünk fölött döntsenek a közös dolgainkról, ráadásul a mi pénzünkből, a közpénzből. Azt hiszem, ez az az elv, amivel mindannyian egyetértünk más társadalmi ügyekben is. Ez az, amiért összegyűltünk ennyien, és reméljük, hogy egyre többen ezekkel az ügyekkel kapcsolatban, hogy a közös ügyeink, a mi saját pénzünkből, a közpénzből, az ne a fejünk fölött legyen, a mi érdekeinkkel ellentétesen és a mi véleményünkkel ellentétesen elintézve, mindenféle politikai meg gazdasági szereplőknek, érdekcsoportoknak az önző gazdasági érdekeit kiszolgálva, hanem csak is társadalmi és szakmai konszenzusra alapozva történjenek ezek a dolgok. Ami nagyon-nagyon fontos, hogy nincsen hova tovább hátrálnunk.
Az, amit most tapasztalunk az országban, abból egyértelmű, hogy egyetlen egy esélyünk van, a teljes összefogás. Azért vagyunk itt most mi. Ezért vagyunk nagyon-nagyon hálásak az egészségügyi dolgozóknak, az áldozatos munkájukért, ezért a mozgalomért, az oktatásban dolgozóknak és mindenkinek, mert nagyon-nagyon fontos dologra mutatnak rá, nagyon hálásak vagyunk, hogy minket is elhívtak ide. Semmi más esélyünk nincsen, mint az összetartás, az összefogás. Semmilyen más út nem vezet előre. Nincsen, már a falnál vagyunk, nem tudunk tovább hátrálni sehová. Akkor, amikor ilyen atrocitások történnek, és ennél még sokkal súlyosabbak, biztos mindenki a médiában olvasta, most nem fárasztok senkit a személyes történetemmel, főleg, hogy ez csak egy történet a rengeteg személyes történet közül, ami közül például ott van a 83 éves Mécs Imre története, akit ellöktek, sőt ökölben melbevágott egy rendőr, miközben békésen próbált ő is demonstrálni a közterületen, a kordon nélküli közterületen pár nappal ezelőtt. Mécs Imre, aki 1956-ban 60 évvel ezelőtt is már az egységét kockáztatta a szabadságért. De ezen kívül még van rengeteg személyes történet. Az, hogy 2016-ban a magyar állam megengedheti magának, hogy a rendvédelmi szervezetekkel, illetve mindenféle jelzés nélkül, szeretem felszólalni is. Bocsánat, csak egy picit alkalom, mert saját magam csinálom. Vagy a monitorban én kérek egy kicsit. Szóval, köszönöm szépen, nagyon kedvesek voltak. Szóval az, hogy 2016-ban a hatalom megengedheti magának, hogy a rendőrséget a magyar állampolgárokra küldi rá, a magyar állampolgárok ellen küldi rá a rendőrséget, akik támogatják és kiszolgálják a valamiféle magánhadseregnek az őrzővédő tagjait, a jelzés nélküli kigyújt nagy darab új embereket, akik szintén erőszakosan bántalmazzák a magyar állampolgárokat az állampolgári jogaik gyakorlása közben. Az valami olyasmit jelent, hogy már nem nagyon bízhatunk a jogállamban, a jogrendben, semmi másban nem bízhatunk, mint saját magunkban, semmi másban nem bízhatunk, mint egymásban. Egyes esetben nincs egymás. Tehát összefogás nélkül nem megyünk semmire, Facebook posztolgatással nem megyünk semmire, a demonstrációk nagyon fontosak, de pusztán demonstrációval sem megyünk semmire. Mindenképpen nagyon fontos, hogy nem személyes ellenségünk a rendőrök vagy bárki, ez ugyanúgy a rendvédelmi dolgozókra is vonatkozik, mert a rendőrségnél ugyanaz megy, mint az egészségügyben vagy az oktatásban. A rendőrségi a felsővezetők súlyos korrupciója, és az, hogy méltatlan, megalázó körülmények között megalázó fizetésért kell dolgozni a rendvédelmi dolgozóknak, az pontosan ugyanolyan súlyos probléma, mint ami az egészségügyben vagy az oktatásban van. Tehát mindenkinek együtt kell összefognunk, mert egy nagyon törpe kisebbség az a gazdasági és politikai elit, akik elnyomás alatt tartják a társadalmat. Tehát fontos, hogy összefogjunk mindannyiunknak. Még csak nem is egyik vagy másik pártról van szó, mert óriási az összefonódás. Nem akarom, hogy meg legyetek tévesztve, én legalábbis nem úgy látom a helyzetet, hogy egyik vagy másik pártnak a hibája az egész. A koncepció a hibás, az, hogy egy maroknyi politikai és gazdasági elit drótra rágathatja az országot, a jogot, az alapvető állampolgári és emberi jogokat teljesen figyelmen kívül hagyva. Ez az, ami ellen határozottan ki kell állnunk mindannyiunknak, nem elég már a demonstráció sem, társadalmi és szakmai egyeztetés kell a legfontosabb fontos társadalmi ügyekben. Közösen kell döntéseket hoznunk, közösen kell aktív lépéseket tennünk, sőt, határozott, sőt azt mondom, radikális eszközökhöz kell nyúlnunk, békés, erőszakmentes, de radikális eszközökhöz. Bolykott, sztrájk, általános sztrájk, területfoglalás, polgári engedetlenség, ilyen eszközökhöz kell nyúlnunk. Meg kell mutatnunk a hatalomnak, hogy nem félünk és nem nyugszunk bele. Kiállunk a saját szabadságunkért, kiállunk a jelenünkért és kiállunk a jövőnkért, kiállunk a fenntartható jelenért és jövőért. A mostani generációk és a következő generációk számára fontos a jogállam, fontosak a jogaink. Úgyhogy nagyon szeretném megkérni mindannyiatokat, hogy fogjunk össze, segítsünk egymásnak, és mindenféle ügyben támogassuk egymást. Most például ugye az egyik
prominens képviselője a hatalomnak bejelentette, hogy napokon belül a ligetvédő tábornak a helyén meg szeretnék kezdeni a zeneházának az építését, ami azt jelenti, hogy fizikai erőszakkal megpróbálják az ott békésen demonstráló embereket eltávolítani. Ezért nagyon szeretném, hogy minden felelős magyar állampolgár, minden budapesti lakos, akinek fontosak ezek a dolgok, fontos az összefogás, jöjjön a Városligetbe ma, holnap után, vasárnap, minél többen legyünk ott, mert az összefogásunkban van az erő. Békés, erőszakmentes, így van, hajrá, szabad Magyarország, hajrá, szabad magyarok, éljen a szabadság, éljen az igazság, éljen az igazság. Nagyon sokfélék vagyunk, nagyon sokféle az ízlésünk, egy csomó mindenben nem értünk egyet, a nézeteltéréseket félre kell tennünk, és a legalapvetőbb dolgokban össze kell fognunk, és együtt kell dolgoznunk. A népé a hatalom, a népé az igazság. Így van, éljen a szabad Magyarország, éljen a szabad magyarok, hajrá, előre! Vigyük meg a szabadságot, köszönjük szépen, Komáromi Gergő és a ligetvédők. Ne hagyjátok magatokat, hogy nem vagyunk bűszetiteket. Eljöttök? Maradtok? Figyelteltetek. A Gergő mindent elmondott? A Gergő mindent elmondott, akkor búcsút veszünk a ligetvédőkről. És ne hagyjátok, hogy megszüntessék a Városligetet. Aki most jön,